Január elején kezdte el a felkészülést a Spari, vasárnap pedig már bajnoki pontokért lép pályára a csapat. A szakmai stáb némileg átalakult, az új vezetőedző Visinka Ede, akinek munkáját Kemény Kristóf és Burányi Tamás segíti. A szűk egy hónapos felkészülésbe belefért egy egyhetes bentlakásos hazai edzőtábor, mellette 4 felkészülési meccset is játszott a Nyíregyháza. Bár a főpróbán Mezőkövesden 4 góllal kikapott a csapat, a vezetőedző bizakodva várja a tavaszi rajtot. Szerintem nagyon jól dolgozott a csapat az elmúlt 3,5 hétben. Volt 4 edzőmeccsünk. Az első 3 edzőmeccs nagyszerűen sikerült, az utolsó az nem annyira, de annak is az utolsó 15-20 perce. Sajnos sok gól született a végén, de levontuk a megfelelő következtetéseket ebből. Szerintem tanulni kell ebből, de a csapat 70 percig nagyszerűen működött. Voltak sérültjeink, betegeink. Én abba bízok, hogy most a csapat nagyon jól dolgozik a héten. Megvan mindenki szinte, mindenki tud edzeni. Nagyon bizakodóak vagyunk. Tudjuk azt, hogy a haladás otthon azért mindig erős ellenfél, de egy nagyon-nagyon jó rajtot szeretnénk venni, hogy jó kezdjük a bajnokságot, mert egy jó start az nagyon sokat számítana a következőkben. Novák Csanád ősszel 10 gólt szerzett a Nyíregyháza 26 találatából. A támadó bízik abban, hogy a rövid felkészülés ellenére is jól szerepel majd a csapat. Kicsit rendkívüli volt, hogy nagyon rövid volt a felkészülés. A szünetben már kaptunk edzésprogramot. Nekem volt egy kisebb betegségem az első héten, úgyhogy egy kicsit később csatlakoztam. De úgy érzem, hogy tartalmasan, tehát ez a 3-4 hét dolgoztunk keményen, és remélem, hogy ez majd a meccseken is meg fog látszódni. Szerintem nem is lett volna értelme kimenni külföldre, hiszen az utazásokon is elmegy több nap, illetve a pályák is alkalmasak voltak, itt van is a füves pályák, és hál' Istennek csak egy szűk egy hetet kellett mi fönn töltenünk, úgyhogy igazából ez jót tett, mindig jót tesz egy edzőtábor csapatnak, a kohéziónak és az együttműködésnek, és akkor remélem, hogy sikeres szezonunk lesz. A két csapat között 10 helyezés és 10 pont a különbség a tabellán a vasárnapi házigazda javára. A Spari trénere ettől függetlenül ponttal vagy pontokkal szeretne hazatérni Szombathelyről. Szombathelye otthon mindig erős, azért komplett csapatuk van, felsőházi ambícióik is vannak. Ismerem nagyjából az állományt, a cseh edző egy agresszív focit játszott a csapatával. Én hiszem abba, hogy túljárunk az eszükön, és egy pozitív startba reménykedem. A szombathelyi haladás Nyíregyháza mérkőzés vasárnap 13 órakor kezdődik. A forduló további párosítása a következő: Siófok Csákvár, Soroksár DVTK, Kazincbarcika Békés Csaba, Gyirmót Dorog, Tiszakécske Kozár Misleny, Ajka Mosonmagyaróvár, PMFC Budafok, MTK Budapest Szentlőrinc és Szeged Eto FC Győr.